Kovács József országgyűlési képviselő meghívására szombaton Gyulán tartott lakossági fórumot a miniszterelnökséget vezető miniszter. Gulyás Gergely előtte sajtótájékoztatón beszélt arról, hogy a nyugodt fejlődés folytatásának zálogát a kormánypártok jelentik. Gyula az elmúlt 4 évben, amikor talán ugyanilyen időtájt a választási kampányban jártam itt, és utána az önkormányzati választások előtt is voltam, szemmel láthatóan komoly utat tett meg, komoly fejlődésen van túl. Kiváló az együttműködés a kormány és képviselő úr között, aki nagyon sokat tett azért, hogy ez a térség fejlődjön, és ez a fejlődés látható, kézzelfogható legyen mindenki számára, és az önkormányzattal is. Úgyhogy ezt a jó gyakorlatot kellene fenntartani. Gulyás Gergely kitért arra, a Modern Városok program mellett a Magyar Falu program is sokat segített abban, hogy a vidék felzárkózhasson. Minden választásnak komoly tétje van. Egyszer ez az ország már megtapasztalta 2002-ben, hogy milyen az, hogyha a baloldal tér vissza. Egy mindenki által elismerten jó gazdasági helyzetből néhány év alatt az államcsőd közelébe vezette a baloldal az országot. Most az elmúlt bő évtizedben ez az ország sokat lépett előre. Büszkék vagyunk arra, hogy 1 millió emberrel többen dolgoznak ma Magyarországon, mint dolgoztak 2010-ben. Elég beszédes adat, hogy ma a minimálbér több, mint Gyurcsány Ferenc kormányzásának utolsó évében az átlagbér volt. Azt is látjuk, hogy a települések, városok, falvak fejlődnek, és az utóbbi években ez a fejlődés a Modern Városok programnak, illetve a Magyar Falu programnak köszönhetően felgyorsult. A Magyar Falu program keretében több kis településen történtek hosszú ideje joggal várt fejlesztések. Így sok helyen új csatornarendszer épült, piacokat, játszótereket, közösségi tereket fejlesztettek.